Közepes mennyiségű, de nagyon jó minőségű termésre számítanak Tokaj-hegy alján, amelyhez természetesen az időjárás is hozzájárult. A hőmérséklet az megfelelő mennyiségben, a napsütéses órák száma megfelelő mennyiségben volt, az eloszlásban persze abban egy megfelelő ingadozás volt, a csapadék hasonlóan alakult, tehát mennyiségben megfelelő, hát az eloszlás az nem éppen a kedvező, de annyi azért az egészben pozitív, hogy hagyta a növényvédelmi munkákat elvégezni. Így alakulhatott ki az, hogy most egy a ültetvényeket járó emberke egészséges szőlőfürtöket lát, és egy jó érésben lévő szőlőt lát. Minőségileg én úgy gondolom, hogy ha még egyszer a hátralévő időjárás kedvező lesz, akkor zárhatunk egy kiváló évjáratot. De ez hozzátartozik, mint ahogy itt is hallottuk, hogy ne legyen szeptemberi szüret furmintot illetően, hanem hagyjuk meg a lehetőségét a szőlőnek, hogy ott kint érjen és érje el azt a optimális érettségi fokot, és ennek reményében talán hosszú termés is lesz még ebbe a 2011-es évbe. A furmint szüretelése még nem, de a muskotáé megkezdődik szeptember 7-én, a korai fajtáké pedig szeptember 10-én. Ezekre a korai fajtákra vannak meg az árak. A tavalyi évhez képest 40%-os, egy igen jelentős emelkedésnek lehetünk tanulni. Idén 110 forintot fizettünk a sárga muskotáért, és 90 forintot az egyéb korai fajtákért. Nagyjából egy 9000 mázsát szeretnénk vásárolni ebből a két fajtából, összességében pedig 120 000 mázsát kész és képes felvásárolni a kereskedőház. Mint minden éven, most is vannak külső felvásárlók. Ennek kapcsán dr. Kis István fontos információra próbálja meg felhívni a termelőgazdák figyelmét. Azt mindenképpen vizsgálják meg, hogy milyen fizetési biztosítékokat tudnak megszerezni ezektől a felvásárlóktól. Amennyiben rögtön fizetés van, akkor nyilván ez teljesen pozitív, de hogyha már elnyújtott fizetési határidők vannak, akkor a megfelelő fizetési biztosítékokat azért szerezzék be a gazdák. A nagy szüret kezdetének időpontjáról 1-2 hét múlva dönt a kereskedőház.